Hello, Zsolt. Kurva jó lesz. Erre vártam meg ideje. Mi a duma? Nem rakjam. Utoljára azt Unfiltron néztem, szerintem 10 évesen. Masszív. Csak is egy másik utat. Aha. Hogy mosolyog még? Az egy kicsit nem akarod. Ott jobbra. Gondolom erre. Kétségtelenül jár. Másik irány. Na, szerintem inkább erre. Inkább a fényben. Ákos. Kell? Akkor ragd már oda valaki. Add már oda valaki. Kurva is! Basszak, pont nem néztem oda. Jöttem, hogy Flódi. Mondom, mi a faszom baja van. Valaki itt van, bazd meg! Mögötted, ugye? Mögötted. De az a fasz, csak beszél. És ez? Menj nyugodtan. Már fogjuk találni. Hú, geci. Bazd már ízzatok rendesen, geci. Meg lesz valami ilyesmi. Sok ilyen lesz. És ez már balra, hogyha tovább mész az ajtón. Itt. Nézzük a tévét. Nézzük a Tróger streamet. Meg ugolj le. Ne, geci. Kelleni fog, majd a security controlba. És most Menjél vissza. Ahonnan jöttél. a faszomat majd vissza, még valami kerekesszékről beszéltetek. Nem a faszom. Nagyon a szézen. Még Kurva Isten. nézd csak, nyom meg ott azt a gombot, ott az elevator. Mi a fasz? Kurva Istenit. Nyom meg a gépet. Ott a villogást. Pillogást. Villogó. Jön a koma. Bújjál, én azt ajánlom. Hova? A szekrénybe. Oh! Bazd meg. Csak a víz folyik, bazd meg. Még mindig a másik. Az ajtó. Igen? Most nem lesz este. Nem a fasz. És most? Most menj, ugorj. Oda be kell menni, ezt meg kell nyomni egy gombot. De itt van ez a köcsög. Kerülj ki, kerülj ki. Kerülj ki. Nem menj be, bazd meg. Csúbb be. Csúbb az ajtó. Menj még. Fordulj meg és ott ki fog nyílni a szárnyaző. Oda menj. Milyen érdekes pont kinyírja. Ugorj le hosszan. Faszom! Közben én vagyok a...
Faszom. Balra, pussál balra. Pussál balra. Nem, bazd meg, nem. Menjél nyugodtan előre. Pussál balra. Togot! Ugorjál. Ott vár valaki, bazd. Igen. Be fog ugrani? Nem. Nem a faszom. Be fog. Kurva anyádat. Nem kell. Basszom ki a szára. A kurva isten az anyádat. Menj Akkor mit csinálj, bazd? Amerre mész. Amerre mész. A kurva anyádat. Menj arra, amerre menj. Balra. Jó. Másik irányba. Nincs takar. Jó. Azok meg akartak téged gyilkolni. Miért nem nyittek akkor? Gyorsabban. Hello! A szívembert. Ennek is Milyen izé lehet? Hogy hívják? Milyen a izé? Vagy mondjuk a friss gyanta, vagy gyanta faszom, friss septapasz. Steril, biztos nagyon steril lehet a piszvárvatáron. vágta az ujjakat. De mi, ezt miért? Fogalmam sincs. Majd bazd meg. Ja, hát én nem tudom ezeket, geci. Toljad. De merre? Jó irányban van. Az a buziszájú kell. De bassz meg az anyádat, azt a rohadt románt. Mármint, hogy bocsánat. Bazd meg! Nem verje bele a faszát. Jó van. Csere! És arra elmész, amerre kiütöm. Hú, de megijedtem, bazd meg. Bazd meg! Nem látom, bassz meg. Vigyázzál, már dagadék, ez még itt van. Jó van, hogy legyen. Ja, csak az be tud jönni utána. Jó. Erről jöttem. Igen, itt van a dagadék. Arra kell menni, amerre így. Nem, erre jöttem Tedd el. a kamerát. Szembe, itt majd el kell futnod olyan. Jobbra? Fussál, gugoljál. Hát mindegy. Alt F nézz a gecibe. Még a végén megijedt egyszer. Sziasztok! Sziasztok!